Most hagytak itt. Akkor megyek rá. Meg a motoromat is, ahogy látom, elvitték. Itt állt. Ó, az szerencsés. Hát, nagyon. Melyik jó madár döntött úgy, hogy viszi a motoromat? Fogalmam nincs. Andrew, biztos te voltál? Nem én voltam. Tegyél feljelentést itt a rendőrség. Teszek. Tiszteltem. Jó volt. Pont ezeket akartam hívni. Szerelés. Na mi... Persze, mi ügyben? Tiszteletem. Még meditáltam, igazából ott volt a motorom, most meg eltűnt, valaki ellopta. Aha, milyen motor volt? Egy fekete alap, volt egy fekete másodlagos színnek, meg egy ilyen... Türkiszkék. Türkiszkék, igen. Chopper motor. Utána nézzünk mindenki. Ja, meg annyi, hogy ez ilyen offroad gumi volt rajta, már vett Itt vagyok, még nem hagytam ki. Cliffhanger. Megvárunk. Ja. Andrew, te itt voltál végig, hova tűnt? Itt, bajnos. Nem tudom. Te vezetted utoljára? De nem, igen, és én leraktam az automatához. Ja, mondjuk azt láttam, de... Hova tűnt? Nem tudom. Fogadni merek, hogy Andrew itt gyorsan nullásat írhatok? Persze, persze. Én csak megnézem, Szotyi. Kész. Köszönöm. Köszönöm, Mr. Hova tűnt a motorom? Andrew, add elé a motorom. Tudom, hogy te vitted el. Hogy vittem volna? Andrew, nálad volt a kulcs. Igen, de én itt ültem egész végig. Ki vitte el a motorom? Hogy néz ki? Viccelek. Te vitted el? Nem vittem el. Andrew, Itt van a műhelybe. hol? Hol a Keresd motor? meg. Hogy kapnád be? Ugye nem vitted fel az irodába, mert ha igen, én fejbe lövöm magamat. Ugye nem vitted fel az irodába? Dehogy vittem. Miért vittem volna főt? Fel se lehet idáig jönni. Aj, kapnád be, Andrew! Azt a... Hogy rohadnál Bazd meg! Ez mit keres itt? Andrew! Mondjad. Tudod milyen nehéz volt felhozni? De miért? Oh. Na bazd meg. Nem tudod úgy kinyitni, le kell szállni. Nyisd ki! Hát engedj ki. Itt vagy, mi történt? A motor mit keres ott fönt? Andrew-t kérdezd. Na!